Ha hiába próbálkozol, de még mindig nem megy a saját testsúlyos húzóckodás, akkor tarts velem ebben a videóban. Az emberek többsége ott rontja el, hogy rögtön gumiszallaggal próbál húzóckodni, aminek a végeredménye egy lendületből, karból történő rángatás lesz. És mielőtt tovább mennék, a húzóckodás nem csak férfiaknak való gyakorlat. Az elmúlt években nagyon sok női tanítványomat is megtanítottam rá, egyszerűen kitartónak kell lenni, és jól kell felépíteni a gyakorlatot. Ebben a videóban pedig megmutatom azt a lépcsőzetes rendszert, amit több mint 5 éve használok már a tanítványaimmal, és amivel te is eljuthatsz az első szabályos húzóckodásodig. Az első lépés meglepően egyszerűnek tűnik, de a legtöbben már ezt kihagyják. Meg kell tanulnod stabilan megtartani a saját testsúlyodat a rúdon, azaz meg kell erősíteni az alkarizmaidat és a markodat. Ehhez az egyik legjobb gyakorlat a függeszkedés. Egyszerűen fogd át a rudat és lógj. Gyakorold az aktív függéseket is, ahol süllyesztett lapockákkal és aktív hátizmokkal tartod magad a rúdon. Nem csak a fogásod lesz erősebb, de hozzászoktatja az egész vállövet a terheléshez. Minél erősebb a fogásod és stabilabb a vállövet, annál hatékonyabban tudsz majd erőt kifejteni húzóckodás közben. A következő dolog, amit meg kell tanulnod, az a lapocka kontroll. A húzóckodás nem a könyök hajlításával kezdődik, hanem a lapockák süllyesztésével. Ha ezt kihagyod, elveszíted a stabilitást, és a karod próbálja meg elvégezni a hátad munkáját. Ezért érdemes külön gyakorolni a lapocka húzóckodásokat is. A top pozícióban pedig képesnek kell lenned közelíteni a lapockákat ahhoz, hogy tényleg minden hátizmot bevond a mozdulatba, és ne görbüljön előre a vállad. Erre pedig a lapocka közelítések fognak megtanítani. A könyökök végig nyújtva maradnak, csak a lapockák mozognak. Ezzel tanulod meg aktiválni a hátizmaidat. A lapocka kontroll megvan, jöhet az erőépítés. Az egyik legjobb gyakorlat, amivel specifikusan felépítheted nulláról a húzóerődet, az az invertált evezés. Szuperül megdolgoztatja azokat az izmokat, amiket később a húzóckodásnál fogsz használni, és kisebb intenzitás mellett gyakorolhatod a már korábban említett lapocka mozgásokat. A gyakorlat nehézségét a tested dőlésszögével tudod szabályozni. Minél vízszintesebb a tested, annál nehezebb a gyakorlat. A cél, hogy fokozatosan eljuss a teljesen vízszintes evezésig, vagy akár az emelt lábas evezésig. Megvannak a stabil alapok, elkezdhetjük gyakorolni magát a húzóckodás mozgás mintáját. Ehhez nagyon jó opció a lábbal asszisztált húzóckodás. Mivel a lábaddal csökkented a terhelést a felső testeden, ezért a kisebb intenzitás miatt jól be tudod gyakorolni a húzóckodás helyes technikáját teljes mozgástartományban. Csak annyit segíts a lábakkal, ami ahhoz szükséges, hogy helyesen tud végezni a gyakorlatot. És ilyenkor állsz készen arra, hogy gumiszallaggal is elkezd a húzóckodásokat gyakorolni, hiszen felépítettük az alaperőt, rögzült a helyes mozgásminta, amit most át tudsz ültetni a gumiszallagos progressziókba. Kezdetben válasz egy vastagabb szallagot, és ahogy erősödsz a mozdulatban, fokozatosan cseréld le a szallagot egy kisebb ellenállásúra. És végül jöhet az excentrikus húzóckodás. Itt még nem húzod fel magad, viszont már a teljes saját testsúlyodat kontrollálod a negatív szakaszban. Ez brutálisan jó specifikus erőépítő a húzóckodáshoz. A cél, hogy kontrolláltan, lassan engedd vissza magad. Ha már képes vagy több ismétlésen keresztül 5-8 másodpercig kontrollálni az ereszkedést, akkor elég valószínű, hogy már megvan az első saját testsúlyos húzóckodásod is. Tehát ha következetes vagy, nem hagyod ki az alapokat, és követsz egy jól felépített, strukturált tervet, akkor neked is meg lesz az első saját testsúlyos húzóckodásod. És hidd el, rá fogsz jönni, hogy a tested sokkal többre képes, mint gondoltad. Ha szeretnél egy személyre szabott rendszerben fejlődni, és a húzóckodás mellett más saját testsúlyos gyakorlatokat is elsajátítani, akkor a videó alatt a leírásban találsz információkat az online coaching programomról. Találkozunk a következő videóban.